Bámul. Istenem. Hát te nagyon ügyes fiú vagy. Kis ügyes vagy, igen. Hogy örül? Nagyon. Mindenki téged néz. Te vagy a sztár. Apukám, ezt el se hiszem, hogy így megül. Hát látod, milyen ügyes ez a Hát fiú. nagyon ügyes fiú. Nagyon ügyes Nagyon fiú. ügyes. Te tanulva látom? Nagyon ügyes. Hát szerintem jó rövidre. Levente azt akarja, hogy tehát, hogy vágja az Akkor egészet. meg jobban Csak Akkor lenne. legyen- vágjam, csak Nyugodt, nagyobbra. csak így van, így van. Teljesen ki van, hogy a fiának hosszú haja van. Hát ez az apa. Ez az apa. Akkor hatossal vágjam? Szerintem nem tudom mi az a hatos, de Az 6 nyugodtan. mm-es kettessel van oldalt vágva. Jó. Akkor legyen egy hatos. Hát ez meg mi? Hát ez csak a fején. De hogy Egyébként végzi? az is sokat számít, hogy csendes a gépben. Igen. Hát meg azt, hogy ennyien számoljuk, nem? Jó, hát valamit tülemény. Hallod? Nem? Nézd! Viki. Mindenki nézi. Nagyon szép vagy. Neked Lacika, amikor volt ilyen picike, mi? Jó. Hát, az sem most volt. Nem. Hamar eltelik sajnos. Na, kezded unni a bancsit? Vagy még nem? De legalább ezt a kulacsot ad már ide. Annyira fogja azt a kulacsot. Jó, az a tiéd. Nem anya. Az a tiéd. Ne lopj el.